színpadon Minduhánlon! Vad fürgetek bennem leli vezérlő csillagát, az ember szív is új bolyog, oly egyes helyedül, új tépik én a szorkán, mint az önvád itt belül. Csak egy nagy érzés éltetes sok gond is jászalott, hogy szent hazám és hős nevem szeplőtlen megmarad. Most mind a kettő orvosra vár, s még ételben kerem. Hazámba rics a szent fölül, s elvész becsület. Bravo! Én tudtam, hogy megelőlegezhetem neked. Tudod, mi ez? Ja, libabőr, nem? De. Tepertő. Tepertő, bravo, még egy fokkal jobb. De a libabőr miatt hoztam, hogy ez nem az igazi, az az igazi, amit te hoztál nekünk. Ezt neked hoztam. Egész?
Az egész, igen. Jó, köszönöm. Mi eleszegethetünk szerintem, amíg a zsűri beszél. Majd, nem televízióban. Figyeljünk oda, nem televízióban nem eszünk. Jó, tessék, Gergő. Kedves láng, ennél ünnepélyesebben nem zárulhatott volna a versenyműsor, mint hogy ezt elénekelted. Nagyon örülök, hogy két hazád van, és abból az egyik Magyarország. Megismétlem, amit a múlt adásban mondtam, hogy Isten hozott nálunk, és még tartson itt meg sokáig. És bár Batta tanár úr már mondta, de nem lehet eleget elmondani, drága zenekar, én nagyon-nagyon-nagyon büszke vagyok, hogy van egy némi közünk egymáshoz, és nagyon köszönjük Balázsnak, hogy ennyire tenyerén hordozta az összes szólistát. Fantasztikus volt az este így veletek együtt. Köszönjük szépen. Hát játszanak ők majd még. Erika. Hát, valóban Isten hozott itt nálunk, és remélem, hogy nagyon sokáig élvezhetjük a művészeted még, és remélem, hogy megkínálsz majd a libatepertőből. Mit mondjak? Ezt az áriát el lehet énekelni nagyon szépen, nagyon sokan el tudják énekelni nagyon szépen, te is nagyon szépen énekeled, de nagyon kevesen tudják átadni azt az érzést, hogy hazaszeretet, becsület, szerelem. Szóval nagyon köszönjük, megint meghatottál, és most mind bőgni fogok a fenébe. Helyes. Köszönöm szépen. Még egy, nem véletlen, hogy én is Isten nevét mondom először, mert az a tehetség, ami benned van, ezt Istentől kaptad. Én nem tudom, hogy mik a tervei veled a jó Istennek, de az biztos, hogy ő küldött ide téged Magyarországra, hogy itt a magyar emberek szívét megdobogtasd és felébreszd bennünk a nemzeti öntudatunkat. Köszönjük szépen neked! Egy nagyon rövid szó, András. Hát az, hogy te egy tiszta ember vagy, és ez a tisztaság, ez a hangodban is, a kifejező erődben megvan, és ez olyan mélyen bemegy az ember szívébe, hogy hát én is csak így könnyek között tudok gratulálni. Köszönöm szépen! Meghatottál mindenkit! Örülök, hogy ilyen jó kedved van. Köszönöm szépen. Az mindenkinek? Há, most nem, majd utána, jó? Jó, oké. Nagyon szépen köszönjük, gratulálok. Köszönöm szépen. Gratulálok.